eszményed és tanításod legyen az, amely Krisztus Jézus hitében és szeretetében hallottál. Őrizd meg a rád bízott kincset a Szentlélek erejével, aki bennünk lakik. Hát azt hiszem, hogy most az idei tanévben nem csak a tudományban, nem csak a szakmai dolgokban nyertetek ismeretet, hanem valamennyire közelebb kerültetek Jézus Krisztushoz is. Ha rá tudunk figyelni őrá, aki életünknek formálója, célja és a tanítása meghatározza a mi életünket is, akkor biztos, hogy ez az életcél teljesebb lesz. Egy kis történetet hoztam nektek, egy hercegnőről szól. Az egyszeri királynak volt egy gyönyörű és nagyon okos lánya. A hercegnő titokzatos betegségben szenvedett, és ahogy növekedett, karjai és lábai is egyre erőtlenebbek lettek, a látása és a hallása pedig egyre romlott. Orvosok serege próbálta gyógyítani, de hiába volt minden. Egy napon egy öregember érkezett az udvarba, akiről az a hír járta, hogy ismeri az élet minden titkát. Az udvarancok mind siettek hozzá, hogy megkérjék, segítsen a beteg hercegnőn. Az öreg átadott a kislánynak egy fedeles vesszőkosarat, és azt mondta neki, fogd és viseld gondját. Meg fog gyógyítani. A hercegnő örömteli várakozással felnyitotta a fedelet, de amit benne látott, fájdalmasan felkavarta. A kosárban egy betegtől meggyötörten, a betegség kínjaiban is meglátszott rajta a fájdalmak sokasága, kisgyermek feküdt, aki sokkal jobban szenvedett, és sokkal szánalomra méltóbb volt, mint ő saját maga. A hercegnő szívét elárasztotta a részvét, fájdalmai ellenére a karjába vette a kisfiút, és attól a naptól kezdve gondozni kezdte őt. Teltek a hónapok, és a hercegnő semmi mással nem foglalkozott, csak ezzel a kisfiúval. Etette, itatgatta, simogatta, mosolygott rá, őrizte az álmát, gyengéden beszélt hozzá, akkor is, ha mindez kimerítő és fájdalmas volt számára. Majdnem 7 esztendő telt el, amikor valami hihetetlen dolog történt. Egy szép reggelen a gyermek nevetve ébredt, és elkezdett járni. A hercegnő felkapta, örömében táncra perdült, énekelt, nevetett. A szíve könnyű volt, és ő maga pedig gyönyörű, mint még soha. Észre sem vette, hogy ő is közben meggyógyult. Azt hiszem, ez a krisztusi tanításnak a lényege, tartalma, hogy ráfigyeljünk másokra. Odafigyeljünk, és a szeretetnek a jósága meggyógyít bennünket. Ha így tudunk tenni, ha így tudunk mások felé odahajolni, és a krisztusi szeretetet továbbadni, akkor életünk célját is teljesítettük. Egy imádsággal zárnám, amelyet a ballagók mondtak el egykor az Esztergomi Ferences Gimnázium diákjai, ahol néhány gondolatot. Megváltó, jóságos Krisztusunk. Középiskolánkat befejezve, hálatelt szívvel borulunk le előtted, jelen vagy itt közöttünk. Megköszönjük neked diákéveinket, szüleink gondoskodását és aggódó szeretetét, tanulmányaink áldozatos munkájuk tette lehetővé, áld meg ezért szüleinket. Köszönjük tanáraink, nevelünk jó akaratú szeretetét, értük végzett munkájukat, amely által ismereteink gyarapodtak, lelkünk gazdagodott. Áld meg őket,
bennünk pedig növeld a jót, amit tőlünk tanultunk. Szent színed előtt könyörgünk egymásért. Együtt ültünk az iskolapadban, közös munkánk, izgalmak és szórakozásaink kovácsoltak barátokká. Most szomorúan gondolunk a búcsúzásra. Add, hogy megőrizzük a barátság szent kötelékét, és hogy senki el ne vesszen közülünk. Urunk Jézus Krisztus, ezt add meg nekünk, apostolod gondolatával, őrizd meg a ránk bízott kincset, a Szentlélek erejével, aki bennünk lakik. Amen. Ezt kívánom nektek, útravalóul, búcsúzóul. Köszönöm a figyelmet. Sikesdi Brigitta, 10. A-osztályos tanuló, Reményik Sándor versét adja elő. Reményik Sándor, mi mindig búcsúzunk. Mondom néktek, mi mindig búcsúzunk. Az éjtől reggel, a nappaltól este, a színektől, ha a szürke por belepte. A csöndtől, mikor hang zavarta fel, a hangtól, mikor csendbe halkul el. Minden szótól, mit kimondott a szánk, minden mosolytól, mely sugárzott ránk, minden sebtől, mely fájt s égetett, minden képtől, mely belénk mélyedett. Az álmainktól, mik nem teljesültek, a lángjainktól, mik lassan kihűltek, a tűnő tájtól, mit vonatról láttunk, a kemény rögtől, mind megállt a lábunk. Mert nincs napkelete kettő ugyanaz, mert minden csönd más, minden könyv igaz. Elfut a perc, az örök idő várja, lelkünk, mint fehér kendő leng utána. Sokszor könnyünk se hull, szívünk se fáj, hidegen hagy az elhagyott táj. Hogy eltemettük róla, nem tudunk. És mégis mondom nektek, valamitől mi mindig búcsúzunk. A 11. évfolyam nevében Musza Regina búcsúztatja a végzősöket. Kedves vendégeink, tanáraink, diáktársaim, és elsősorban kedves végzősök! Ahogy végignézek rajtatok, látom, van, ami a szíveteket nyomja. Tudom az élet súlya, tudom a világ gondja. Mindannyian tartotok attól, hogy a középiskolai évek végével, az osztály szétszéledésével véget ér a lázas ifjúság. Elmúlnak a színes éjszakák. Egyszer véget ér az álom, és, ami a legszomorúbb, ami elmúlt, soha nem jön vissza már. Ráadásul a legtöbben álmodtatok egy világot magatoknak, és most itt álltok a kapuj előtt. Van erőtök, hogy be tudjatok lépni? Van hitetek a magas falak előtt? Nagy szavak ezek, de gondolom itt, ebben a pillanatban érzitek, van mögöttük igazság. Itt álltok szüleitek, testvéreitek, rokonaitok, tanáraitok előtt. Mindenki értetek, miattatok jött el. Ez a nap rólatok szól. Mert már elindultok egy úton, amelyen ők már nem tudnak nap mint nap veletek együtt menni, nem tudnak állandó jelenlétükkel segíteni benneteket. Itt álltok osztálytársaitok, barátaitok között, és érzitek, szép lassan most kezdenek elszakadni a szálak. Ha szerencsések vagytok, van olyan barát, akivel még együtt folytathatjátok az utatokat, de van, akivel majd egyre ritkábban találkoztok. Rajtatok áll, hogy tanáraitokkal, ha lazábban is, de megmarad-e a kapcsolat. Ők, ahogy eddig igyekeztek, sokszor akaratatok ellenére is segíteni benneteket, most sem hagynak magatokra, ha bíztatásra, jó szóra, ötletre, magyarázatra vágytok. De ez a nap nem csak a búcsúzásé, a szomorkodásé, hiszen a ti felnőtt életetek kezdődik ezzel a nappal. Elkezdődik valami, ami új, ami izgalmas, amit te alakíthatsz, a magad elképzelése szerint. Új kihívások, új emberek, új tanulnivalók, vagy épp az első munkahely vár benneteket.
Kívánom, hogy tudjátok úgy alakítani az életeteket, ahogy igazán szeretnétek. És bár kemény játék életünk, fogadjátok meg, könnyű préda nem leszünk. Ti elindultok a magatok útján, itt hagyjátok a Nagyvátit és minket, akik jövőre a helyetekbe lépünk, végzősök leszünk. Ti már tudjátok, mi még csak sejtjük, nem lesz könnyű dolgunk. Mi leszünk azok, akik mutassanak már példát, akik igyekezzenek jobban, hiszen előttük állnak a vizsgák, akik nem igaz, hogy még ilyen alapvető dolgokat sem tudnak, akik hogy képesek majdnem felnőttként így viselkedni, akik döntsék már el végre, mit akarnak. Hát, kedves végzősök, kezdjük átérezni a helyzeteteket. De reméljük, jövőre mi is úgy érezzük magunkat, ahogy ti most itt. Az agyunk penge, a csúcson vagyunk, a sötét árnyak nem árthatnak, a gonosz erő, az érettségi és a szakmunkás vizsga legyőzhető, és elnyerhető a vágyott jövő. Addig is köszönjétek meg szüleiteknek, családotoknak, tanáraitoknak, barátaitoknak, hogy segítettek benneteket a ballagásig vezető úton. Végezetül mit is mondhatnék nektek én, a fiatalabb, a tapasztalatlanabb. Nos, fiúk, lányok, ütött az óra, indul a játszma. A hosszú út előtt kapjatok még egy kis erőt, a szíveteknek tüzet, a harcotoknak erőt, és persze kezdjetek el élni, hogy legyen mit mesélni az unokáknak, mikor körbeállnak, az ágyadon ugrálnak, hogy legyen mit mesélni. Kezdjetek el élni. Addig is sok sikert kívánok minden nagyvátis diák nevében a szakmunkás és az érettségi vizsgákhoz. A 12. évfolyam egy dallal búcsúzik. Barátom,
végzős évfolyam nevében Küher Regina mond beszédet. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm meghívott vendégeinket, tanárainkat, a rokonokat, de elsősorban végzős diáktársaimat. Mindenki álmodik egyszer valamit. Kicsit, nagyot, csodát, s gyakran valakit. Múltat, jelent jövőt, mi volt és mi lesz, drága álma nem fogható semmihez. A mai az a nap, amikor elkezdődik az életünk. Ma világpolgárrá válunk. Ma felnőttek leszünk. Többért leszünk felelősök, mint a jegyeinkért. Ma felelősök lettünk a világért, a jövőért, minden lehetségesért, amit az élet kínálhat. A feladatunk kiállni nyitottan, határozottan és készen. Hogy mire? Nem tudom. Bármire. Mindenre. Az életre. Vállalni a felelősséget, élni a lehetőségekkel. E napon előre tekintünk arra az időre, amikor már nem fogunk ide járni. De én ma szeretnék vissza is tekinteni. Hogy mit tudnék tanácsolni a visszatekintéshez? Nem tudom. Ne haraggal nézzünk vissza, hanem megbánás nélkül. Nehéz a szavakkal játszani. Nehéz olyat mondani, amit kell, ami szép, és amit szabad. Nézzünk vissza most egy percre. Nézzünk az útra. Nézzük meg, mit tett, mit alkotott a munka. Nézzünk vissza, aztán ismét csak előre, és induljunk tovább az alkotó jövőbe. Eltelt sok év. Kinek 8, kinek csak 3. Van, aki 49, van, aki csak 18 hónapon keresztül járt ide. Több mint 12 évszakon keresztül koptattuk az iskola útjait. Utunkat a büfében ott hagyott 10 000-ek, elvesztett tornacipők, megrágott ceruzavégek, elhagyott tollak kísérték. De talán nem csak ez. Talán itt hagytunk valami mást is. Nem tudtuk elképzelni, hogy egyszer eljön ez a nap. Az évvégi osztálykirándulások, az azokon megtett hosszú és kimerítő túrák, a nevetések és a tréfák elfeledtették velünk, hogy megint véget ért egy újabb év. Nem tudtam elképzelni, hogy egyszer véget ér a középiskola. Ahogy végignézek a sorban álló, és olykor örömkönnyeket hullató társaimon rájövök, hogy életem legboldogabb éveit töltöttem itt. Ti is a családom voltatok, megértettetek, és úgy ismertetek, ahogy senki más a világon. Az, hogy az iskola és benne a tanár milyen volt, csak jó pár évvel az iskola elvégzése után kezd kiderülni. A tanár nem is tudja, fogalma sincs, hogy mikor hat igazán a növendékre egy gesztussal, egy szóval, odavetett tréfás fejamondattal. Talán Kis Balázs tanár úr mondatai a leghíresebbek az iskolában. Mindjárt beírok egy marha nagy egyest, vagy ti fényre sötétettek. Ezúton is szeretném megköszönni tanárainknak a türelmet, a kitartást és odaadást, amivel az évek során vezettek minket. Az életünk nem más, mint egy szép szóló. Hogy mivel játsszák, meddig játsszák, nem rajtunk áll, mi csak hangszerek vagyunk. Lehetsz perdős, mert lassacskán megnyugszik, de lehetsz nyugodt, mely a végére befejezésképp pörög feled kicsit. Az élet már csak ilyen, de a végszónál mindenkire kiderül. Azok, akik végighallgatták, felállnak, s végigtapsolják a kivonulást, megdicsérvén az alkotást, vagy ülve maradnak és közömbös arcot vágnak. Vége a boldog békeidőknek, hisz novemberben feltűzték mellünkre a múltunk. Bordó és fehér kis szalag jelzi, hogy onnantól számunkra új harcok kezdődtek, mert akkor, ott, november táján célokat tűztünk ki a szívünkre, és ha elérünk egyet, vagy lesz másik. Észre sem vesszük, már azt beszéljük, hogy lettünk gyerekből nénik s bácsik. Hogy suhant el felettünk szárnyával kegyetlen madárként az idő, az élet. Novemberben feltűzték mellünkre a múltunk, és mi megőrizzük belőle rengeteg emléket. Terveztünk a jövőre sok jót és szépet, hogy mi lesz, azt majd hozza az élet. De most elválunk örökre. Remélem nem örökre, hisz a barátságot a távolság nem teszi tönkre. Ugye nem teszi tönkre? A digitális fogtó ugye nem sárgul el, de a régi barátságok igen. Vajon mindenkivel így történik majd? Szétszéledünk érettségi után, és egyszer csak elfelejtjük egymást? Vajon elmúlik minden, ha végzünk? Vagy erősebb a barátságunk, mint az épület, ami összezár minket? Akármi is lesz, akármilyen utat választunk magunknak, mindig lesznek, akik azt fogják mondani, tévedünk. Mindig lesznek majd olyan nehézségek, hogy azt fogjuk hinni, talán csak ugyan a kritikusoknak van igazuk. Az út kiválasztása és követése a végsőkig mindig nagy bátorságot kíván. Kedves 11-esek! Tudnotok kell, hogy a sors akkor állít minket a nagy döntések elé, amikor a legkevésbé számítunk rá. Ilyenkor derül ki igazán, elég bátrak vagyunk-e, hogy megváltoztassuk az életünket. Ilyenkor nem tehetünk úgy, mintha mi sem történt volna, és nem hivatkozhatunk arra, hogy még nem vagyunk felkészülve a döntésre. A próba nem vár, az élet nem néz hátra.
Valamit ott hagyunk magunkból, ha elhagyunk egy helyet. Ott maradunk, noha elutazunk. És vannak olyan dolgok is bennünk, amelyeket csak azáltal elhetünk meg, ha újra és újra visszatérünk ezekre a helyekre. Kedves végzős diáktársaim, van egy általános igazság, amivel mindannyiunknak szembe kell néznie, akár akarjuk, akár nem. Egyszer minden véget ér. Akármennyire is vártam ezt a napot, sosem kedveltem, ha befejeződik valami. A nyár utolsó napja, egy nagyszerű könyv utolsó fejezete, a búcsú egy közeli baráttól. De a befejezés sajnos elkerülhetetlen. A levelek lehullanak, becsukod a könyvet, elbúcsúzol. Számunkra ez a nap is ilyen. Ma búcsút intünk mindennek, ami ismerős volt, mindennek, ami kényelmes volt. Tovább lépünk. Eddig csak álmodtuk, terveztük, most valóra válhat minden, ami szép. Az élet, a munka tárgykarokkal vár, hogy szép lesz-e, csak rajtunk áll. A szárny megnőtt, üresen áll a fészek. Csak álom volt a szép diákvilág, és mint fecske az alkonyati szélben, ma szárnyat bont egy sereg diák. Útjaink 100 felé válnak, de szívünk egy célért dobog, nekivágunk a küzdelmes mának, és építkelünk egy szebb holnapot. Ezúton is szeretnék sok sikert kívánni minden végzős diáktársamnak az érettségikhez és a szakmunkás vizsgákhoz. Keresztes Eszter, 12. E-osztályos tanuló, a Leperegnek az utolsó könnyek című számmal búcsúzik. Maradnék, de érzem, hogy mennem kell, mert vár valahol egy másik út. Hogyha most is úgy szeretsz, engedj el ma már. Nem köt ide csak a múlt, a kezed fogom ma is ugyanúgy, mint régen. A képen ott vagy te is velem, és nem értem, miért szakad el a kép, hova tűnik a sok emlék. Leperegnek az utolsó könnyek, elfelejtjük, hogy van egy álmunk. A vonatok indulnak és jönnek, de mi nem tudjuk, hogy kire várunk. Az első és az utolsó lépés, neked fáj és ez nekem is fáj. A szívünkben ott lapul az érzés, soha semmi nem lesz ugyanúgy már. Egyedül csak védtelen gyermek vagy, ha kell, én vigyázok rám. Ne akard, hogy mindenre választ kapj egyszer, tiéd lehet a világ. Ha itt maradok, összetörik majd a szívem. A képen ott leszel mindig, ahogyan régen, soha nem fakul a kép, amíg összeköt az emlék. Leperegnek az utolsó könnyek, elfelejtjük, hogy van egy álmunk. A vonatok indulnak és jönnek, de mi nem tudjuk, hogy kire várunk. Az első és az utolsó lépés, téged bánt és ez nekem is fáj. A szívünkben ott lapul az érzés, soha semmi nem lesz ugyanúgy már. Ha itt maradok, összetörök majd a szívem. A képen ott leszel mindig, ahogyan régen, soha nem fakul a kép, amíg összeköt az emlék. Leperegnek az utolsó könnyek, elfelejtjük, hogy van egy álmunk. A vonatok indulnak és jönnek, de mi nem tudjuk, hogy kire várunk. Az első és az utolsó lépés, neked fáj és ez nekem is fáj. Szívünkben ott lapul az érzés, soha semmi nem lesz ugyanúgy már. Régi hagyomány iskolánkban, hogy a végzősök átadják a zászlót a következő generációnak. A ballagási ünnepségen a zászlót kísérni és átadni megtiszteltetés. Iskolánk azon tanulóit illeti ez a kiváltság, akik tanulmányaikban, az iskoláért végzett munkájukban dicséretre méltóan teljesítettek.
A 12. évfolyamból a zászlót átadja Pap Richárd a 12 E-osztályból, kísérik Csonka Bianka 12. K és Kovács Petra a 12. B-osztályos tanulók. A zászlót a 11. évfolyam nevében átveszi Sikter András 11. B-osztályos tanuló, kísérői Horváth Petra 11. B és Orsós Krisztián 11. I-osztályos tanulók. Zászlót megőrzésre átadom. A zászlót megőrzésre átveszem. Szabó Sándor, iskolánk igazgatója mond ünnepi köszöntőt, utána azon végzősöknek ad át dicsérő oklevelet, akik tanulmányi, illetve közösségi munkájukkal kiemelkedően teljesítettek és öregbítették iskolánk hírnevét. Kedves búcsúzó diákok, ballagó fiatalok, tisztelt vendégek! Az első szó mindenképpen a köszöneté legyen, elsősorban az önök szüleinek és önöknek is, hogy annak idején bennünket választottak, és kitartottak mindvégig mellettünk. Szeretném megköszönni az osztályfőnököknek, nevelőtársaimnak a sok-sok munkát, a nehézséget, a tűrést, és természetesen a sok-sok örömet is, amellyel eljuttatták önöket a mai ünnepig. Azt szokták mondani, és miután kedves tanítványaim is vannak, talán nem baj, ha még egyszer hallják, hogy az első 3 évben kialakulnak a személyiségi jegyek az ember életében. Azonban a középiskolás évek azért fontosak, mert ilyenkor formálódik a jellem. A jellem, amely alapja, fundamentuma további életüknek, további életük sorsának. Így hát nem volt kicsi a felelősségünk, nem volt kicsi az eredmény, ami megnyilvánul majd a vizsgákban, de igazából az igazi eredmény majd évek, évtizedek múltán mutatkozik meg, hogy milyen jellemű emberek voltak önök. Tisztelt jelenlévők, ilyenkor illik szépeket, bíztatót, jó dolgokat mondani. Nyilván ezt meg is tesszük, bíztatva az utolsó erőpróbára, a szakmunkás és érettségi vizsgára, sikerére önöket. Ilyes Gyula azt írja valahol, hogy az út akkor ér véget, amikor elindulunk hazafele. Hát a mai napon és a vizsgák után, amikor elindulnak hazafele, nyilván jó érzés lesz. De mi lesz azután? Milyen jövőképe lehet egy mai, megérett, bízva a sikeres záróvizsgákban, mai megérett, önálló életvitel felé ballagó fiatalnak? A továbbtanulás? Munkalehetőségek? A szerencse kipróbálása idegen földön? Majd egyszer talán családalapítás? Én nem tudom. Nem tudom, kire milyen sors vár. Nem is tisztem az, hogy bármiféle prognózist mondjak. Nem is tudnék. Az én tisztem az, hogy még egyszer, utolszor
ahogy ilyenkor a szónokok mondani szokták, a tarisznyájukba helyezzek még valamit, a bor, a kenyér vagy pogácsa és az apró pénz mellé. Talán hasznos lehet. Az ókori bölcs Pál azt írja barátainak, ha van valami erény, ha van valami dicséret, ezekről gondoskodjatok. Mik azok az erények, melyekre útjuk, sorsuk során szükségük lehet? A kötelesség, a felelősség, az igazságosság, az okosság, a barátság, a rend, a becsület, a gazdagság vagy a hit? Úgy gondolom, mindegyikre szükség lehet, mindegyik erényre szükség is lesz. Önmagában azonban az erények sokasága még kevés. Kell valami, amely mindent összeköt, ami mindent átölel, ami mindent elsimít. A szallagavatón és Esperes úr is idézte már Pál, a rád bízott drága kincset őrizd meg. És ez az a kincs, ez az a valami, ami mindent összeköt, ami mindent átölel, ami mindent elsimít, ez a kincs nem más, mint a szeretet. A szeretet, és az a szeretet, ami nem öncélú, ami nem érdektől vezérelt. A legdrágább kincs, kedves fiatalok, a szeretni tudás élménye. A szeretni tudást megtanulva a legdrágább kincsre lelnek. Szintén Pál mondja, minden dolgotok szeretetbe menjen végbe. Nem könnyű, intelem. Minden dolgotok szeretetbe menjen végbe, nem könnyű gyakorolni a szeretni tudást, mert nem könnyű terhet tettem én most a tarisznyájukba, mert sokkal könnyebb gyűlölni, sokkal könnyebb nem szeretni, sokkal könnyebb hazudni. Azonban a szeretet nélkül a legnemesebb erény is károssá válhat. Egy meditációban olvashatjuk. A kötelesség, mint erény, szeretet nélkül elkedvetlenít. A felelősség, mint erény, szeretet nélkül kíméletlenség. Az igazságosság szeretet nélkül megkeményít. Az okosság szeretet nélkül ravasság. A barátság szeretet nélkül képmutatás. A rend, mint erény, szeretet nélkül kicsinyesség. A becsület szeretet nélkül gőg. A gazdagság szeretet nélkül fösvénység. A hit szeretet nélkül vakbuzgóság. Az élet szeretet nélkül értelmetlen. Az élet szeretet nélkül értelmetlen. Kedves fiatalok, kedves búcsúzók, kedves ballagók, honnan és hogyan tanulható meg a szeretni tudás? Erre egy középkori latinének ad választ. Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Hol van a segítség, hol van a szeretet? A segítség és a szeretet Istennél van. Isten legyen önökkel. Igazgató urat megkérem a dicsérők levelek, illetve a jutalmak átadására. Kérem. Igazgatói dicséretben részesül kiemelkedő iskolai tevékenységért 12. A-osztályból Horváth Mónika, illetve Bakonyi Ferenc és Küher Regina a diák önkormányzatban végzett munkájukért.
igazgatói dicséretben részesül, kiemelkedő iskolai tevékenységért és a diák önkormányzatban végzett munkájukért 12. B osztályos Kovács Petra, Spingár Klaudia, illetve Radák Martina. Igazgatói dicséretben részesül kiemelkedő iskolai tevékenységért 12. E osztályos Keresztes Eszter, Kiskó László, Kovács Márió és Pap Rihárd. Igazgatói dicséretben részesül kiemelkedő iskolai tevékenységért 12. G osztályos Németi György és Pintér Máté. Igazgatói dicséretben részesül kiemelkedő iskolai tevékenységért 12. I osztályos Tamás Márta. Igazgatói dicséretben részesül kiemelkedő iskolai tevékenységért 12. I osztályos Boncsák Máté és Séra Dénes. Igazgatói dicséretben részesül kiemelkedő iskolai tevékenységért 12. K osztályos Csonka Bianca. Igazgatói dicséretben részesül diák önkormányzatban végzett munkájukért Beke Sarolta és Cseh Kristóf. Hagyománnyá vált iskolánkban, hogy a végzősök léggömböket repítenek. Szálljanak fel a léggömbök, vigyék a magasba kívánságot. Mi is azt kívánjuk nektek, hogy váljon valóra minden álmotok, tervetek. Kedves vendégek, barátok, hozzátartozókat pedig megkérem a csokrok átadására. Nincs határ, az otthonod mégis visszavár. Ne szólj, ha fáj, tiéd a szenvedély, nem hagyhatod
mi örökre benned él. Ha messze mész, lehessen élni még. Könnyes törölni, mindig lesz egy hír. Szép népet elhamvan álmok ránk, maroknyi csöndet megyél, mielőtt elindulnánk. Pont nem látsz a virág. Így jó? Jó. Kukucs. Tina. Rólatok is legyen. Ezek a tanulók. Ja, bocsánat. Na én odaállok. Hova? Hozzá.